Sziasztok, Ronna Jorsi vagyok, ez pedig itt a Phoenix Focus Studio, Isten hozott titeket. A mai nap ismét egy Dimás csoda analízissel készültem nektek, mégpedig a You Raise Me Up című dal, amit ugye a gyerekekkel fog énekelni. Hát kíváncsi vagyok, ezt nagyon-nagyon szeretem ezt a dalt. És hát sokszor egyébként, amikor gyerekeket kell, vagy gyerekek énekelnek, akkor egy kicsit aggódom, majd elmondom miért. Amit látjátok, tehát váltogatom a magyar és az angol nyelvű videókat, de mindenhol lesz felirat, úgyhogy keressétek. Aki esetleg nem találja a sajátját, akkor az jelezze, és akkor azt is be fogom tenni. Végre nagy nehezen, illetve hát segítséggel rájöttem, hogyan lehet feliratokat kitenni a videóra, úgyhogy jobb később, mint soha. Na, úgyhogy akkor hát hallgassuk, és akkor utána beszélek. Úristen, izgulok. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up to all console me seat. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can. There is no light without its hunger. Each restless heart beats so imperfectly. But when you come and I am filled with wonder, sometimes I think I glimpse eternity. You raise me up so I can stand on mountain. You raise me up so all console me seat. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Na jó, gyerekek. Ez itt a reklámhelye. Na jó van, most már ez így, azért ez így. Ez most hirtelen egy ilyen 2,5 perces ilyen dózis volt. Tehát egy pillanat alatt egyszerűen be, és már nyíl is, és már sírok, és már elképesztő, és már sírat. Hirtelen azt tudtam is magyarul, vagy angolul kezdjek el beszélni. Már keverem. Ez a dal önmagában is iszonyatosan mély téma, legalábbis én amikor először hallottam, szintén kínai gyerekek énekelték, nem tudom, hogy lehet ez, de vagy nem tudom, ez kínai volt? Igen, jó, kínai. Nem akartam senkit megbántani. Igen, szóval kínai. Ez egy nagyon-nagyon mély témájú dal számomra. Kicsit néha így aggódom, amikor gyerekek énekelnek ilyen műsorban, mert én nem nagyon támogatom azt, hogy kisgyerekek szórakoztató iparba bekerüljenek, mert az ő kis
ártatlan lelkük egy ilyen iparba csak gyakorlatilag összetiporják ugye a lelki világukat, és ilyenkor mindig aggódom, mert nyilván főleg egy ekkora, vagy egy ilyen idős gyerekeknek a hangja még nincsen kifejlődve. Ez fizikális tény, tehát hogy ebben ne kezdjünk el vitatkozni. Az embernek a hangja 16 éves, kb. 16 éves koráig változik. Akkor fejeződik be. Azért mondtam a 16-ot, mert ugye mutálásról beszélünk. A mutálás kb. Ilyen 16 plusz-minusz év körül történik, bocsánat, akkor fejeződik be. És nem is ajánlják egyébként a szakemberek, ugye a hangképzés 16 év alatt, én sem foglalkozom 16 éven aluli gyerekekkel, igen, mert a hang még nem fejlődött ki. Így tehát gyakorlatilag még kárt is okozhat az ember, hogyha túl hamar kezd el foglalkozni ugye gyerekekkel. Nyilván vannak prodigyik, vannak kivételek, tehát nem erről van szó. De alapvetően érdemes ugye megvárni a 16 évet. Igen, nem olyanokról beszélek, mondom, mint Dimás, ugye, aki 2 éves korától, vagy nem tudom hány éves korától egyértelműen elkezdett énekelni, de ott sem tudom, hogy vajon vele tényleg hangképeztek már, vagy ő zenét tanult, mert az sem mindegy. Mert ugye nyilván zenét el lehet kezdeni tanulni, ugye szólfés, zeneelméletet, hangszeren játszani, igen, de valódi hangképzést azt azért nem nagyon, azt nem igen ajánlják, inkább így fogalmazok. És azért, és nyilván, tehát ilyenkor az ember elgondolkodik, hogy most akkor hogyan kritizálja, vagy mit mondjon, milyen véleményt mondjon a gyerekről, mert tündériek, cukik, de most mondhatom azt, hogy gyakorlatilag ugye intonáció az nukú, az nem volt. De nyilván nem ez a lényeg most, úgyhogy nem fogok ebbe belemenni, mert ilyenkor egyébként én igyekszem átengedni ezt, és inkább az energiára figyelek, hogy a gyerekekből mi jön, már pedig általában a gyerekekből olyan tiszta és csodálatos energia jön, aminek ez az eredménye, és hogy inkább ezzel foglalkozom, mint azzal, hogy most éppen valaki félreintonált, mert nyilván nem fognak tökéletesen tisztán énekelni, mert nem tanulták, nem ez a cél. És nagyon kíváncsi voltam egyébként, igen, hogy Dimás is hogyan fog velük együtt énekelni, és hát egyébként tényleg, ahogy elkezdte, azért mosolyogtam meg magamban, mert tehát annyira visszafogta magát, és ez hallatszott, aki ugye ismeri őt, hogy hogyan énekel, olyan finoman kezdett el énekelni, hogy még véletlenül se ugye énekelje túl a gyerekeket, és ez emberileg is mennyire kedves dolog, ugye, meg csodás, meg milyen, ugye, micsoda lélekre, egy fantasztikus lélekre, jó emberre utal az ilyen. És még így is, tehát ahogy elkezdte, lágyan, halkan, finoman, és még így is olyan terebélyes volt, úgy megtöltötte a teret a hangja is. Komolyan mondom, gyerekek, egyszerűen ez a technika, tehát most igen, tehát nyilván én először is hanyattesen mindig az energia, ami ugye jön belőlem, de hogy ez a technika, tehát hogy lehet valami ennyire tökéletes? Én tényleg annyira óvatos vagyok ezzel a szóval, de egyszerűen nem tudok mást mondani. Tehát, hogy nem kell, és látjátok, én annyiszor ezt vakerálom, hogy nem kell ahhoz fizikálisan megtolni, hogy neked hangerőd legyen. Ez nem erről szól. A technika, ez technika. És komolyan mondom, ezt tanítani kéne, ahogy ő ének. Challenge accepted. Na most valami eszembe jutott, gyerekek. Na mindegy. Szóval nem azt nyilván, hogy hogyan énekel úgy, mint Dimás, hanem, mert nyilván nem az a lényeg, hogy úgy szóljunk, vagy úgy hangozzunk, hanem a technika, ami mögötte van. Tehát gyakorlatilag, ha most be kéne mutatnom, hogy hogyan énekelj, akkor vagy milyen technikák vannak, meg hangzás, meg stb. Azt mondanám, hogy tadá, itt van Dimás, tessék. Na, ő úgy mindent is képvisel, nyilván most nem megyünk bele az alternatív metal műfajokba, bár biztos vagyok benne, hogy azt is tudná, hogyha akarná, de hát nem ez a cél. Rekeszteni már hallottuk, úgyhogy azt is így csinálta. Úgyhogy komolyan mondom, tehát ha arról őt kéne betenni a szótár alá,
ha az a kérdés, hogy énektechnika, bemutatás, Dimás. Ki más? Dimás. Úgyhogy igen, szóval egyébként egyszerűen ezt tényleg tanítani kéne is, és ezt most komolyan mondom. Ez most lehet, hogy ez adott nekem egy ötletet. Valaki súgott föntről, köszönöm. Szóval igen, egyszerűen ez a technika, ahogy figyeljétek meg, hallgassátok meg még egyszer, hogy elkezdte. Finoman, lágyan, halkan, és így árat, mint komolyan mondom, szinte láttam vizuálisan, ahogy a hangjai kirezeg, mint a hullám. Ilyen finoman így kirezeg, és így megtölti, és így elrezeg az emberekhez, így megtölti a teret. És ez a csoda, ezt is tényleg én ezt így tanítom, hogy neked egymagadban is képesnek kell lenni egy színpadon megtölteni a teret. Minden, ami show, minden, ami cirkusz, az egy plusz, az egy extra. Bocsánat, de én azt gondolom, hogy annak kell a show, aki egymagában nem tudja megtölteni a színpadot és a teret. És nézd meg őt, egyszerűen kb. A hangjának a negyedét, a töredékét használta, és megtöltötte. Pardon. De tényleg. Annyira imádom ezt az embert, annyira jó Istenem. Tehát gyakorlatilag mindent csinál, amit én tanítok. Imádom egyszerűen. Tehát, vagy visszaigazolja. Tudjátok, amit mondtam még ott a Budapest utáni elemző videómban, hogy folyamatosan visszaigazolja mindazt, amit én, vagy amit én így gondoltam, éltem, tanítottam, hittem, és tényleg itt van. Fantasztikus, ezt imádom. És a végén is egyszerűen, tehát gyönyörűen azért nyilván megmutatta, de komolyan mondom, tehát tényleg azt kell mondanom, hogy a töredékét adta, amit általában szokott, hangilag úgy értem, viszont energia, meg érzelmileg ugyanaz volt. Ugyanaz. Hihetetlen, egyszerűen imádom. Imádom. Na, így kéne. Énekesek, így kéne. Komolyan. Pont így. És ugye arról beszélek, tehát nem azt mondom, hogy úgy azt kell megtanítani, hogy hogyan énekelj úgy mindig más, hogy hangoz, úgy nem, hanem ezt a technikát te, mint énekes hogyan alkalmazd, hogy a te hangodból hogyan hozd ki ugyanezt a potenciált, mint amit ő csinál. Hú, de szeretnék találkozni az énektanárával. Fú, de sok kérdésem lenne. Aztán, komolyan mondom. És megnéznék vele egy énekórát. Megénekeltetném őt. De megénekeltetném. Úristen, a zongorán nem lenne elég, mert nekem csak 5 oktávos a zongora. Oké, hogyha esetleg egyszer az élet úgy hozza, hogy ezért tarthatok neki egy órát, nem, vele együtt egy énekórát, akkor ahhoz veszek egy nagyobb zongorát. Na jó, szóval csodálatos volt egyébként, fantasztikus, köszönöm az élményt. Na, hát akkor innen folytatjuk. Köszönöm szépen a figyelmet, találkozunk a legközelebbi videóban. Sziasztok!